Sziasztok srácok! Ebben a videóban a Reddites A858-as felhasználó jelenségéről szeretnék beszélni, mert most nemrég valamikor még régebben hallottam erről a Reddit felhasználóról, aki furcsa üzeneteket tett fel a Redditre, amiknek igazából semmi értelme nem volt, viszont hogyha átalakítottuk az ő posztjait, akkor eléggé különös hát ilyen üzeneteket vagy hát képeket láthattunk, és mindig üzenete végén ott volt az A858 felirat, amit még azóta se tudtak megfejteni pontosan mit is jelenthetett, szóval igen. Szóval tett fel ilyen mindenféle összevisszaság, értelmetlen üzeneteket, ugye hát így a posztjaiba, és hogyha ezeket valaki átalakította, akkor mindig valami nagyon-nagyon megdöbbentő dolgot láttak. Ugye általában ilyen összevisszaságokat tett föl mindig ez a felhasználó, amiknek semmi értelme nincsen. Egy-két szót ki lehet olvasni, de a legtöbb csak betűk mindenféle összessége. Igen, viszont ha jobban megnézitek, ott is lehet látni az A858-as a Solution, ha látjátok ott a második szó. Szóval, ha ezeket az üzeneteket ilyen Reddit, hát ilyen átalakítóba áttették, akkor egy eléggé furcsa üzeneteket lehetett kapni. Most igazából annyit kell tudni, hogy volt egy üzenet, amit amikor hát így lefordítottak, akkor tudjátok, ez az eléggé, hát ez a rejtélyes legendás építmény volt található meg, aminek az A858 volt ott a bal oldalán. Hát igen, ez az eléggé hát elképesztő, valaki képes egy ilyet összehozni, és akkor ott az épület mellett ott van ugye hát, ugye az építmény mellett ott van az az A858-as szám külön, ami gondolom a felhasználó nevére akar utalni, hogy ezt ő csinálta, de azért az A858, hogy ez a 4 szám pontosan mit is jelenthet, az azóta nem derült ki, de rengeteg üzenetébe felbukkant az eléggé rejtélyes szám. Viszont 2016-ban ez a felhasználó átment privátba, és már nem lehetett többé látni az üzeneteit, de persze sokan lementették, mivel eléggé rejtélyes volt, és meghökkentőek általában mindig a bejegyzései, hogy miket lehetett belőle átalakítani. Szóval igen, az elég érdekes rejtély volt, amit hát így hát ami a Reddit-tel kapcsolatban láttam. Persze van még rengeteg más ilyen, hát érdekes jelenség, vagy dolog, hát különböző más platformokon, vagy ilyen más-más műfajokban, amikről mindenféleképp szeretnénk majd a jövőben beszélni. Egyelőre most csak a Reddit A858-as felhasználó jelenségéről szerettem volna beszélni. És hát akkor srácok, remélem azért tetszett nektek ez a rövid kis videó, és hát akkor, hát sziasztok!